gitár létemre. Itt pengődök, ívom. Na még ez hiányzott? Hát miért? Nagyon izgi. Egy beszélő festmény. A papád már hangot is fest? Nem hangot, kisputám. Hangszer. Kis madmazel, nem éhezel? Nem! Jaj, dehogy nem, amikor elment az a papád, az a jaj, ki sem mondom. Minek az ilyennek gyerek? Szegény kis árván. Hát ki tudja, mikor jön vissza, ha egyáltalán. Visszajön! Ha vissza, ha nem. Hát farkas, éhes vagy és kész. Hát mindjárt belehalcsi. Üstölést! Nem mondd, hogy nem. De mondom, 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 mondom! Ó, hogy te milyen karakánkán kis Mariska vagy. Hát Angéla néni nagyon bírja ám az ilyen kis vagány leányokat, amilyen ő maga is volt mandolin korában. Oly, mandolin korában! Na, mit hoztam? Ajaj! Most jön a nisi-nasi! Fussunk, amíg lehet! Fussunk? Ha könnyű azt mondani, nem tudom, feltűntem, hogy hajó létemre nekem nincs lába. Maja, madmazel, ó, egy kis nisi-nasi mindig jól jön. De nem vagyok éhes. Azt te csak úgy érzed, bonyámi, hát olyan nincs, hogy valaki nem éhes. Hát egy akkordot nem lehet rajta fogni. Bezeg rajtam, ó! Ha én éjjel-nappal nem fogyókúráznék, hát szabályosan. Ki se mondom, molto, moletto. Sajnos a gitárok nagyon hízékonyak. Alma, répa, szezámmag, pengető granulátum. Jaj, hát ez a sorsuk, az éhezés. Hogy lehet, hogy nem éhes, mikor minden beédes, minden besós, bemákos, besamelles, legváros. Nasi az egész világ, és nasi benne minden kicsi fiú és leányka. Punktum! Úgy, ezt megúszom, kiskutyám! Kutyám a négyikén! Hát ez az, bár inkább kutya lenne. De ő spanyol gitár. Kicsoda? Hát a nénikém, a drága jó Mia Dragovics Angéla. A nasika nélkül hogy lehet kibírni ezt az életet? Hogy lehet bírni bármit is? Ha nem csokis, ha nem cukis. Ó, hát ne legyen Mia Dragovics Angéla a neve, ha nem láttam itt egy kis madmazelt, aki olyan, mint a ceruzabél, mert nem eszik semmit, amióta a papája elment Párizsba, és azt sem mondta, hogy bonjour. Bonbon, zsúr. Hát értitek az Angéla néni viccét. Se bonbon, se zsúr. Hogyha tehetnék, ilyen-nappal ehetne, sajnos gitár létemre, itt pengődik kémomra. Jaj, fú, júj, micsoda kozma szag! Szegény kicsi kis kutyám, hát megrémültél ugye a rettenetes Mia Dragovics Angélától? Én? Hát láttam, hogy behúztad a fület, farkad. Nem a fülem, és nem a farkam, hanem a vitorlám és a tatom. Még hogy tatom. Hagyjál békén! Hát milyen élet ez? Ölebb élet. Komoly hajó létemre nem csinálok semmit. Se kalózkodás, se fölfedezés. Itt ringatózom az öletben. Miért, kis hülyém? Hát van ennél jobb kikötő te. Hájas, eltunyult daxli lány! Nem vagyok daxli! Megmondta a papád is, aki elhagyott. Nem hagyott el. Akkor is megmondta. Tessék, Maja, itt a Pablo papától egy kis hajó. Nem kutya, hajó! Hét tengerördöge!
név, és én hajó vagyok. Ilyen lógó fülekkel. Ez nem fül, hanem vitorla. És ha belekap a húgó tengeri szél, én már is. Akkor gyerünk, ha már is. Itt hagyjuk a hét mérföldes habverői között a rettenetes Mio Dragovics Angéla néni. Gyerünk, kalandra fel, hős taxilon. Kutyahajó, kutyavilág, kutyahajó, maja hajója, kutya-e, és vitorlára kutya-e. Lefújt a forró daxlinak, árbóca lesz egy daxlinak, kormánya lesz és tatja lesz, de akkor is csak daxli lesz. Kalandra felhős daxilon, surrog a víz a praclidon. Majas hajó két tengerész, kalandra kész, kalandra kész. Kalandra kész. Na, most mi van? Hát az van, hogy... Szóval, hogy ez mégiscsak egy szoba. Műtelen! Nincs is itt víz, se tenger, se csepp se. És... úgy se tudsz úszni. Kikérem magamra. Miért? Tudsz? Tudom. Hát kikérni, de úszni? Nem, azt mondjuk nem. Illetve nem próbáltam. Bravo. A daxliknak víziszonyuk van. Ó, daxli. Szóval daxli vagy. Mégis csak daxli vagy. Egyébként nagykár, már éppen kezdtem megbarátkozni a nagy kaland, a nagy, a sosem volt világ körüli út gondolatával. Tehát egy daxli? Várjál, én nem úgy vagyok daxli, hogy kutya vagy ilyesmi. Pontosabban kéne egy varázsigye, hogy ne legyek, kéne egy daxli tanító varázsigye. Mi sem egyszerű bennél? Pablo Diego José Santiago Francisco de Paula Juan de José. Szent Monster High! Ki a tök volt ez? Az ott a bohóca képen! Kicsoda? Én! De ki az én? Rodrigo! Wow! A Rodrigo! Még hogy Rigo, egy reszelő, egy kabolca a fűrésztelepi szimfonikusoktól. Nagyon szellemes, hívjanak a kisasszonyok Bobónak. Nem hívunk, senki nem hívott, ez az én, illetve a Emma birodalmak. Még hogy a papáé? Ez az ő műterme. Az én papám maga a nagy Velázquez, a legnagyobb törpefestő a világ mindenségben. Én a magam részéről Rodrigo el Primo Pablillos, hivatalos udvari törpe és költő és gondolkodó és mulattató vagyok. Ha, jót mulattunk. Na figyusszál! Tűnj el a játékunkból, mert hozzád vágok valamit. És varázsló! Varázsló? Alkalmas hint. Hivatalos papírok éppenséggel nincsen róla, de lényegében tudok varázsolni. Hát egyetlen szokott sikerülni. Megmutassam? Na, húzzel innen, te rondaság, mert sikítok. Wow! Hagyd már, szegény! Jaj, megszoktam, kérem, varázsoltam. Hát, mit mondjak? Egy hivatalos udvari törpe Izabella királyné udvarában, hát az mindenki kapcája, matróz trikója, festékes rondja. Ugyan, dehogy! Köszönöm, de ne fáradjon, daxilon kisasszony. Hé! Ő nem kisasszony, ő az én hajóm. Na ugye? És nem is daxli! Un, dos, tres! Cinga, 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 cinga. Egyszer daxli, egyszer hajó, kutya a harosz, kutya a hajó. Navigar, ne szeszest, a kutya is szeressest. Hát így van ez ki. A tenger, a dagadó vitorla, spanyol hon, tarkaímű ré. Milyen ré? Tarkaímű. Ja. Untatta a minarét, én meg pengetve a nyenyerét, eszem a számüzet és keserű kenyerét.
hát ezzel még dolgozni kell. Kenyerét, nyenyerét, koparét, kovarét, keverét. Keverét, keverét, ez vagyok, ez vagyok. Számüzetés? Ez az Isabella királynőhez azért száműzött téged, mert ilyen ronda van? Ellenkezőleg. Elkezdtem szépülni. Pedig azért tartottad, mert ilyen ronda vagyok. Illetve voltam. Az udvarban több hivatalos udvari rusnyaság volt alkalmazásban, de egy sem volt hozzáfogható. Én voltam a legrusnyabb. Hát tökre nem is vagy ronda. Na, mert te is kezded. Na, Isabella királynő is ezzel jött. Egy szép napon, minden előzmény nélkül, zokogva, hogy hát te szépülsz, Rodrigo, ha szeretnél, akkor csúnyulnál, de te nem szeretsz minket eléggé, és mi ezt érezzük, itt benn, a sajgonzó szívünkben. Pedig mennyit féltoztattak röhögni rajtad, amíg ronda voltál, és most egy mosoly se, kénytelen leszünk száműzni téged. Száműzött, mert nem szeretted eléggé. Kérdez ezzel meglepődik, egy Isabella királynén, aki nem rajong érte éjjel-nappal, azt mirnix-dirnix száműzik egész falvakat, városokat, és közben zokom, és tördeli a kis kezecskét, hogy jacsi, macsi, mamocska, ne vagyunk ám vidám, csak száműzni kell téged. Mondtál neki vicceket? Ja, azt próbáltam volna, nem bírja a vicceket, fóbiás rájuk. Minden viccről azt hiszi, hogy róla szól, külön tömlött szól a viccmesélőknek, nádpárcsa automatával, siratóderessel. Minden viccről azt hiszi, hogy róla szól. Fú, de gáz ez a te királynőd. És közben sír, és zog, és minden reggel busás, sőt, busasissimó jutalmat tűz ki annak, aki meg tudja őt nevetni. Jutalmat? Bizony, ő szomorúságát, ő prühühűségét, ő savanyúságát. Varázsló létedre nem tudtad felvinítani? Hát, bocsász, de nem lehetsz valami nagy varázsló? Törpe varázsló? Jól, nagy talán nem, de azért kicsi se. Ma azért kicsi se. A kicsi és mi a nagy, e kérdés nyugton sose hagy, még nagy lehetsz, ha kicsi vagy, és kis fejben is lehet nagy agy, és nagy fejben is kicsi ész, nem ezen múlik az egész, hanem azon, hogy trallala, ezt majd megírom már maga, hanem azon, hogy trallali. Majd megírom máma még. Hát, ha akkor a nem kicsi varázsló vagy, akkor varázsolj ide valamit. Mondjuk a tenger. Ó, persze, azt tudni kéne valami pöpec kis varázsigét. Tudok is. Jaj, hiszem, ha látom. Tenger, tenger, tenget akarunk, tenget akarunk. Daxli. Na. Pablo, Diego, José, Santiago, Francisco, da Paula, Juan, Cuseno, Crispi, Crispiniano, dello Reverio Cipriano, della Santissima Trinità Ruiz, Picasso! nem értem. Pedig általában szokott sikerülni. Mit műveltek? A labdám, a munkaeszközöm, a családom kenyere! Azt hiszitek, én szórakozok itten? Én nem szórakozok itten, én nem vagyok kis madmazel. Engem nem kergettek ilyen nappal nutellás kaláccsal mindenféle nagynénik. Én dolgozó ember vagyok, nekem ez a labda a kenyerem. Hogy a kenyered? Úgyhogy ezzel keresem a pénzem. Ja, úgy érted, hogy mágneses, és összegyűjti, amit elvesztettél? Hát értem! Mi van? Jó van, akkor meg nem úgy érted, értem. Szép labda. Nagyon szép labdád van. Hé! Ismerős vagy te nekem. Téged a papa festett. Milyen papa?
Az én papám artista, és nem festő. Hát az enyém pedig festő. Jó szakma lehet. Akinek van szobája, az festheti, ugye? De nekünk még szobák sincs. A szabad ég alatt lakunk. A szabad ég alatt, a szabad ég alatt. Igen, igen. Rodolf a levegő ura! Rodolf? A papa! Így szokták hívni a papámat. De most munkanélküli. Kidobták a Globus cirkuszból, és azóta én vagyok a család egyetlen pénzkeresete. Ha én nem gyakorolok naponta 8 órát, éhen halunk. Megtanítasz? Egy dakszlit? Eszednél vagy? Hé! Nem dakszli, ő az én hajóm. Igenis, hajó! Én vagyok a maja hajója! A nevem! A nevem! Eszembe fog ütni. Ypszilon! Ypszilon! De! Di-di-di-di! Dakszilon! Első osztályú hajó név! De csak hallgass, hogyha ennyire vagy képes! Tenger helyett egy ócska labda! Mi van? Ez nektek ócska? Na, ide nézzetek!
hajózni rajta. Spanyol hon, targai műré, törtárnyat nyújt a minaré. Búzd onna barna balkonon, mereng a víbor alkonyon. Számüste volna Izabella? Egy főtorre ádolt? Kamilka, Kamilka. Szerelmem szép gitárom, kezem hozzád kitárom, jöjj hozzám légy a párom, mert meghasad a szívem, mert meghasad a szívem. Még egy költő, nem hiszem el. Az egy főre eső költők száma dupla annyi már. Ó, Rodonna pengek, hogy lejjek végre enyhet, a lábadnál esengek, jer el hozzám szívem, jer el hozzám szívem. Költő vagyok, mit érdekel engem maga? Rimmérgezésem van. Megyek is, Maja is dakszilon után. Hát, más költő, mi gondom ezekkel? Meglát egy rímet is, azonnal esik el. Esik el, kell fel. Kamilka, Kamilka, ezt nem hittem volna, Kamilka, Kamilka. Amúgy a messzi távolban, mintha valaki Kamilkát mondott volna. Ezerszer megmondtam, ne beszélszenek, utálom. Elvégre felnőttek vagyunk. Miért összesorod megjegyezni, hogy az én nevem, hogy az én nevem egyszer is mindenkorra Escamillo. Don Escamillo Rododendrero. Don Escamillo Rododendrero. Nem látok erre felé ő nagyságotok egy bikát? Nem. Szép nagy guriga bika. A barátom, Gabriel. Vagyis hát, Gabika. Gabika! No, no, csak nekem Gabika. Ha más szorítja, így kész a baj. Égszakadás, földindulás. Az orjuk a kitágul, és sírva fakad. Elbújtok, mert nem akart ellenem harcolni. Bika viadolni a rondai arénában. Viadolni? Méltóztatnak tudni, hogy mi a bika viadal? Hát ne tudják meg. Vagy tudják? Nem. Ó, akkor képzeledik. Sárga homok, kék ég, vörös vérpatak, Izabella pedig tapsol és kacag, a nép lelkendezik. A barátom is inkább emigrált. Emigrált? Számüzetésbe ment. Nem látta senki? Sajnos. Szomorú vagyok. Ha láttak erre fel egy bikát, mondják meg neki, hogy kerestem. Úgy teszem be egy kisé gömbölyded gitárcsalát. Gömbölyded gitár? Osztán! Valójában opera énekes. Egy prima donna. Ő a szerelmem. Ezt a dalt neki írtam. Tök leves dal. Vegetária egy vegetáriánus szakácskönyvből. Írta Escamillo Rododendrero. Előadja Escamillo Rododendrero. Tök levesbe padlizsán, héjába avagy neglizsén, pirítsd meg ó varázs tüzén, az érted égő szívemén. Tattaradam rám, ram taram tam taram, rá
életed kiáll, kinok. Ó, kinok. Kinok. Ó, írd rá, hogyan kenek, hogyan kentek ti nők. Nem tapsol, ez csak tételszünet. Ram-da-dam-dam-da-ram, ram-da-dam-dam-dam, ram-da-dam-dam-dam. Vitorlát a szélbe! Szélbe, szélbe, de ha nincs szél!
Van szél, különben nem lebegne a füled. Tényleg. De akkor meg, hogy állunk? Atyavilág, Szent Jónás könnye, ez a valami alám mászott. Megfeneklettem, segítség, SOS, SOS, sós, minden hajónak, minden napszínak a közelben, segítség. Segítség! Én segítség! Hogy pont engem kellett megtalálnotok! Van 100 zátony, 1000 szirt és ti pont engem! Az egész hátam össze van hajózva! Elnézést kérünk! Nem kell félni, na! Nem bálna! Pika! Pika! Tudod, Miko, ekkora béka nincs is. Nem béka, bika, de maximálisan békeszerető egyenesen a Rondai Király arénából. Akkor artista vagy te is? Nem artista, pacifista. Milyen paci? Na akkor most béka, bika vagy ló? A pacifista az csendes óceáni, tengeri bika. Hát nem éppen, hanem... Béke szerető. Na még ilyen, béke, pika. Akkor most ilyen pacibika létetek. Mit keresel itt a víz alatt? A nyugalmat keresem. A lelki békémet. Azt, hogy el vagyok bújva. És szeretném, ha ti sem fedeznétek fel. Megígérjük. Meg ha nem lármáznátok. Kérem szépen. A nevem Gabrielle. De ti kivételesen nevezhettek Gabikának. Ide menekültem az iszapba. Mert gyűlölöm az arénát! Foly! Folyton csak a vér, csak a bika menet! Folyton vírni kellett meg csatázni! Ráadásul a barátommal, Escamillo-val, a nagy békeszerető Torrero-val! És én ezt megtagadtam! Na, ezért kellett emigrálnom. Izabella, nem viccelám! Nem ugrál, vagy emigrál? Emigrál? Ez van beleírva az alkotmányába 100-szor. Erre kell felesküdni. Reggel, este. Te ismered ezt az Izabellát? Ismerem. Csak a bika viadalon tud kacagni. A szegény véres bikán, a véres szegény torreádalon. Ezt jó tudni. Mi éppen ehhez az Izabellához készülünk, hogy felvidítsuk. Természetesen a busás utalom fejében, amiből cirkuszt veszünk Hozénak. Hiszen, ha látom... Ezzel kárpótoljuk a labdájáért, amiből egy amatőr varázsló tengert varázsolt. Amatőrről élik én! Meg akit megszédít a busás utalom. Én vegetárius vagyok és halat sem eszem. Ez most hogy jön ide, Gabika? Hogy a busa, az egy hal. Mi van? Busa mi a tökretenni a labdámat? Nem busa, busás. És veszünk belőle egy cirkuszt neked, hogyha már egyszer a bobó tönkretette a labdádat, na megérted? Ezt most tényleg a rejtem helyem fölött akarjátok megtárgyalni? Azonnal menjetek tovább, Sipirc. És te? Mit én? Én maradok. A parti őrség. A parti őrség? A nagy parti őrség! Meneküljetek! Nagyon nem szeretik a bevándorlókat! Engem nem is láttatok! A parti nagy őrség?